Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy szegény asszony. Annak a szegény asszonynak volt egy szemfia, akit Dezsőnek hívtak. Mert a szegény asszonynak régen meghalt a férje, és egyedül nevelte a kis Dezső fiát. De olyan szegények voltak, mint a templom egere. Ej, fiam! Te nem foglalkozol semmivel! Az se lesz ma, hogy mit teszünk! Ne búzsulj, anyám! Majd a Jóisten megsegít minket! A Jóisten megsegít minket, mert te rád nem is lehet semmit bízni, mert egész nap csak a kártyát fogod, egész nap csak kártyázol! Egyszer el fog téged vinni az ördög! Engem bizony nem viszel! Majd meglássuk! Reménykedjünk, adjunk hálát a Jóistennek, hogyha nem fog téged elvinni, mert az ilyen haszontalan semmire kellőket egyszer úgyis elviszi. Dehogy! Ide nincsen pénzem, anyám, elkártyáztam el. Amit adott anyám, ezt a barnam el. Beiga, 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 mód! Ágról, ágról, anyám! A fejedet van! Édesanyám, én azt nem adom azt a kalapot semmiért! Én azt a édesapámtól elköltem. Halála után. Hát az égesapád is csak ennyit hagyott rád. Egy kalapot. Semmi másunk nincsen, csak a kalapod van. Meg a paklikártyád. Igazán dolgozhatnál valamit, Dezső fiam? De mit? Ez a haszontalan fiú mindig csak az édesanyjára számolt. Hogy majd az anyja kikeríti, előteremti neki a jól létet. Édesanyám, mikor lesz kész az ebéd, már dömöttetnek belül, kiukadt a gyomrom. Hát az enyém is bizony kiukadt, hát nincs mit tegyünk. Hát ezt mondom neked, hogy nem dolgozol semmit. Az édesanyád meg már meggörnyed a sok munkába. Szerinted ebből az egyszer krumpliból tudok én neked készíteni ebédet? Megesszük magába krumplit. Jó lesz? Elmegyek, megpróbálok valamit eladni, vagy kérni valami pénzt, vagy valamit, és meglássuk, hogy tudunk-e venni esetleg egy kis lisztet, hogy kenyeret süssek, mert nincs kenyerünk. Addig te legyél jó fiú, és menjél be, ne engedjél be senkit, zárd az ajtót, és legyél be. Hamarosan visszatér. Jó van, megígérem én azt, hogy édesanyám. Hát elindult a szegény asszony szerencsét próbálni, hogy valami élelmet hozzon a szegény családjának, a Dezsőnek. Ó, Istenem! Ó, de kezdek fázni, drága egyetlen férjem! Ne haragudj rám, hogy az egyszem gyűrűt, amit tőled kaptam, most örökre el kell adjam. A fiam nem maradhat éhen. Aj, de megyek az utcán, bánkó, de van. Jaj, de könnyen szemmel, de gondolkod van rám. Közben megszomjazott. De nem gondolta ám, hogy milyen veszély fenyegeti őt. Istenem. Na van már, pár garasom, eladtam a gyűrűmet. Drága férjem, ne haragudj rám! Nagyon szerettem azt a kis gyűrűt, de muszáj voltam eladni, mert a Dezső fiunk nagyon sokat éhezik.
Nekem jó lett fontosabb. Mi ez? Egy varázsgömb. Ó, de szép lesz a kis házamba. Ó, haza is vissza. Kis jó biztos, hogy kerülni neki. Mi ez a hang? Ki vagy te? Mit akarsz tőlem? Tőlem nem bántalak. Ezzel a varázsgömbbel kiszabadítottál a 300 éves fogságomból. Én Debóra vagyok. Mivel ki tudtál szabadítani, bármit kívánhatsz. Egy kívánságra teljesítem. Bármit? Bármit! Akkor én azt kívánom, hogy az én Dezső fiamnak ne kelljen soha több éhezni. Az asztalon mindig tel is legyen finomságokkal, ételekkel. Akkor ez a kívánság? Én ezt kívánom, igen. Akkor azonnal teljesítem is a kívánságodat. Menj haza, cigányasszony! Az asztalod már tele! Mondott a boszorkány. Mindig tele van az asztalom, végre valahára. Köszönöm. Ó, kolbász. Dezső! Biztos elaludt a kemencénél. Dezső, fiam, hol vagy? Dezsőke? Dezső! Dezső, fiam, merre vagy? A fiam eltűnt. Hova lett a fiam? Jaj, édes jó anyám, hova lett az én szép egy fiam? Oh, Istenem, hova lett a fiam? Most, hogy van mit tegyünk, eltűnt a fiam. De hogy tűnt el? Miért tűnt el? Csak nem a boszorkán. Ugye nem a boszorkány? Jaj, fiam! Jaj, egyetlen, fiam! Haj, fiamka! Drága, fiam! Drága, fiam, te sem, fiam! Jaj, az én fiam! Azért, fiam, nekem senki nincs. Senki nincs van. Azért, fiam. Nem kell nekem semmi. Nem kell nekem semmi, azért, fiam. Azért, fiam, akarom. Jaj, Istenem. Jaj, Istenem.
Hova lett az én fiam? Hova lehetett az én kisfiam? Dezsőkém, Dezsőkém, hova lettél, Dezsőkém? Sírt, rít a szegény asszony, nem tudta, mit évő legyen. Hogy kaphatná vissza az egyszem szeretett fiát? Hova tűnt, mély tűnt, hogy szerezze elő? Hová tegye a szegény fejét? Ez a varázsgömb hozta ránk a szerencsétlenséget, ezt hozta ránk, de mit csináljak? Megidézem a boszorkányt. Tudom, hogy ő csinálta, tudom, hogy ő vitt el az én fiamat. Meg. Nem akarnak gyúlodni. Ez valami boszorkányság. Na. Hogy hívták azt a boszorkányt? Debóra! Gyere elő, Debóra! Úristen, elvitt a fiamat. Elverte vinni a fiamat. Az én drága fiamat. Elmerte vinni, és én ezt nem fogom hagyni. Életem árán is. A fiamat ki kell szabadítanom a boszorkány karmaiból. Nem hagyhatom a gyerekemet. De hogy menjek el a házába? Hát azt sem tudom, hogy merre lakik. Hát csak az erdő szélnél találkoztam vele. A varázsgömbje, hát ő lesz az én kis segítsége. Meg fogod nekem mutatni, hogy hol lakik a gonosz Debóra, és elvezetsz engem a házához. Mutasd a boszorkány házát.
szépen, varázsgömb, hogy megmutattad. Elvezettél engem a boszorkány házához, és most megyek a fiamat, visszahozom az egyszer fiamat, ha kell az életem árán is. Megyek, Dezső fiam, megyek, és megmentelek. Megmentelek, drága gyermekem. A cigány azt nem is tudja. Amíg azt gondolta, hogy én adok neki, és nem veszek el cserébe semmit, ha tudná, mi vágvarázsoltam el a fiát. Elhagyjuk. Hosszú-hosszú útjai után megérkezett a boszorkányhoz. Hát a fiamat sehol nem találom. Most bosszút állok rajta. Ellopom a kecskéjét. Gyere, kis kecske, gyere! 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 Gyere, gyere! Gyere, gyorsan elmegyünk, gyere! Most visszakapod. Elvetted az én egy gyermekemet. Igaz, egy kecske nem ér fel vele, de ha neked fontos, akkor meg fogod tudni. Gyere, gyere! Gyere, drága kecske! Gyere! Gyere csak, gyere! Siessünk, menjünk, gyere! Katrina édesanyám! Büszke vagy a lányodra! Mit csinálsz, édesapám? Semmit, édes kislányom! Diót keresek neked, hogy tudjak neked enni adni. Szereted a diót, édes lányom? Igen, kedvencem. Na, azt keresem neked. De hát még egy darabot sem találtok. Nem találok egy darabot sem. Gyere hát! De gyere, én nálam nem maradhatsz, nekem nincsen ételem, nem tudlak tégedet ellátni. Én vagyok, édesanyám, a te fiad, Dezső. Kérlek szépen, vigyél haza. Már bánom, hogy ezt a kecskét is elloptam, gyere! Drága jó Istenem, anyád mit csinálja? Jaj, de megyek az utcán, bánkódő van. Lányom. Mik ezek a hangok? Jó napot, szomszéd gazduram! Ja, hát te mit akarsz te itt tőlük? Én uram, hogy nem szívesen látok, vendég vagyok. Na, mit hoztál te ide nekünk? Én hoztam a kisanyának a... De miért? A borikának egy kecskét, tessék neki jó, megvenni! Jaj, hova tegyem még házad, a pici házunk van! Apa, tessék neki megvenni! Vedd meg nekem! Édes lányom, de nekünk sincs mit enni! Kérlek szépen, édesapám, vedd meg! Öt karos az ára! Kedves! Jaj, édes lányom, az utolsó garasunkat adjuk oda! Pityukám, a kislányának kell egy kis barát, az édesanyja így is meghalt szegénynek, legalább lesz egy fajtás, akivel játszott! Akkor kecskéje lesz, de ennivalója meg nem lesz! Majd ügyesen bár maga kedv, majd szépen kikeríti a kislányat! Na várjál csak akkor! Öt garas az ára! Ki ne raboljál engemet? Ó, nem olyan vagyok én. Van nekem már elég bánatom. Mi a bánata? Az én fiam oda van. Hol van? Hosszú lenne elmondani. Itt az öt garas. Számolja csak le nekem ide. Egy, kettő, három, négy,
Itt! Hát ezt én is ütnek számoltam. Na! Akkor viszont a kecskeit a kedves kisjányának, Meki, a neve, hagyd boldoguljon vele! Köszönöm szépen! Örülsz, kislányom! Na, álmomba se lássam magát! Már nekem van elég bánatom. Gyere, kikössük hátra! Gyere, kecske! Gyere, Meki! Gyere, Meki! Gyere! Gyere, kecske! Ez a kecske, te! Ez nem akar jönni egyáltalán húzódni vissza az a cigányat, tudod! Gyere, csak ide, te! Jaj, kis Mekin, csak te vagy nekem, semmi barátom nincsen. Tessék, egyél! Jaj, egyél nyugodtan! Mivel a kislánynak nem volt már édesanyja, hát a kecske lett az igazi hőtársa. Telt múlt az idő, eközben a kislány édesapja elhunyt. Nem maradt mást Borikának, csak a kis kecskéje. Aki vígaszt nyújtott neki a fájdalmas bánatában. Jaj, drága apám, mit hagytál? Elmentél a mennyekbe. Már csak a kis Meki maradt nekem. Jaj. Elhagytál engemet. In the midst of the sunshine. Jaj, apám, mi lesz nélküled? Miért hagytál itt engemet? Csak ketten kis Mekikével maradtunk. Kekszi. Hát mit szeretnél tőlem? 10 éve nem győzlek hazahordani. Hát mit szeretnél tőlem? Hogy ide jársz nekem 10 éve, hátszor vittelek már vissza. Hát hagyjál engem békén a bánatomban. Menjél innen el. Hol a gazdád? Néném, már estelem, hogy ennyiszer ide járok hozzád, de ez a kecske mindig csak hozzád. Kedves Borikám, nagy lány lettél, felnőttél. Időközben a bánatba én belebetegedtem. Vidd el a kecskédet, és örökre hagyd ott magadnál. Nem szeretem, hogy visszajár. Folyamatosan itt van az én házam körül, minden este itt lé az én kapumba. Vidd el innen, Borika, jó? Elnézést kérek még egyszer. Hát szomodta meg, hogy a kecskédet fogd meg. Kösd meg a kecskédet, ezt a bűnös, ronda, rühes kecskét! Ne bántsa! Akkor meg vigyázz rá! Vigyázz, ne engedd még egyszer, hogy minden este én nálam legyen! Megígérem. Van nekem elég bajom! Jaj! Jaj! Drága Meki, te soha nem hagytál itt. Miért akarsz minden áron mindig ahhoz a nénihez járni? Magamra hagynál. Olyan régóta hőtársam vagy, Meki. Nagyon szeretlek. Úristen, megmentettél a boszorkánynak az átkától. 10 éve kecske voltam, az a fránya boszorkány átváltoztatott engemet, és azóta azért járok mindig oda, azért járok a házához, hogy felismerjen, de sose ismer fel. És most megtört az átok azzal, hogy megpuszíltál. Köszönöm. Most el kell menjek anyámhoz. El kell végre menjek most már. Visszatért a fia, visszatértem. Drága gyermekem, ezt az átkot
életem végéig. Cipelnem kell, hogy nem lehetsz mellettem, drága egyszem Dezsőkém. Örök-örök kárhozatal, örök kárhozatal az életem. Ne hagyj itt, kérlek, ne hagyj itt, Meki. Komolyan, nem tudok már nélküled élni, nagyon szeretlek. Te szeretsz engem? Igen. Akkor te leszel a hű társam, elviszlek anyámékhoz, és a feleségemmél foglak avatni. Gyere, menjünk anyámhoz, bemutatlak neki is, hatalmas hírekkel fogunk most érkezni. Édesanyám, visszatértem, megérkeztem hozzád, édesanyám, és a hűtársamat Borit is elhoztam neked. Hatalmas lakomát csapok. Őt ismerem, de te ki vagy? Hát nem ismersz fel, édesanyám, hát a jó egyetlen fiad vagyok. Bizisten, hogy a szemed hasonlít rá, de az én fiamat örök kárhozatalra ítélt egy gonosz boszorkány. Az én fiam és sír a lelkem, a szívem. Hát édesanyám, a boszorkány örökre kecske. 10 évig voltam kecske. Azt hittem örökre az leszek. A kecske. Te voltál a kecske? Én voltam a kecske. Te az én. És megpuszilt a Bori, és a szeretet megtörte az árkot. Hát apámnak a kalapját anyám nem ismerted fel. Ez az én Dezsőkémé. Ez a Dezsőkémé. Ez én a vagyok az anyám. Hazajöttem, anyám! Hazajöttem, anyám! A visszatérésemre! Mordikám, gyere ide, angyalom! Gyere ide, hát köszönöm, visszahoztad az egy gyermekemet! Nagyon szépen! Köszönöm szépen, drága kislányom! Köszönöm neked! És most a visszatérésemre, anyám! Hatalmas lakomát csapunk! És az új társamra, Borira is! Kedvenc a fiam! Vigyázz rá! Innestől kezdve a tiéd a fiam! Éljetek boldogságba, szerencsébe, gazdagságba, együtt! Gyermekeim! Nagy volt az öröm, a szegény asszony visszakapta a fiát. A fiú megnősült, mindenki boldog volt, kivéve a boszorkát.